Béla, te jössz 25 kilogramban, aztán Gábor Péter jön 27 és fél. Elsőtényében esetleg nincs köztetek egy dolog specialista. Itt vagyok veled, fizikálisan és lényben is túlelő van rád, visszább egy kicsit. Egy, lábadon visszább egy kicsit, 2, úgy 3, 4, tökéletes. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, hibátlan víz menekülött. 27, 28, 29, 30, most kezd jó lenni, 31, 32, 33, 34, veled vagyok kapcsolódtam, 35, 36, 37, ebből nem tudom, hogy neki kell hozni között, hanem csak csinálj. 38, egészségre adom. 39, nem mondtam nagy számot, hogy ne adsz fel. 40, már csak 10 hülye van baszol. Egészségre adom. 5. menjen! 42, már csak 80, folytat a számot. Egyesével, 8, 20! Elveszem elhozni a segget. Húzom le a bicepsből és segget. 45, 46! 47! Seggelne, figyelj! 48! Nagyon szabályosan csináljuk! 49! Úgy van értéke! Úgy van értéke! 50! Még 50 valahogy megoldod! 51! Egyesére haladunk, nagy gyerekek! 52! Most kezdesz belelé lendülni! 53! 54! Szmenek Laci azt mondta, hogy 60 lábas férfi! 55! 56! Seggelnek, figyelj, csak úgy van értelme! 57! Ez az igaz út! 58! 59! Seggelnek eljöjjön! 60! Még 5! Ez a plusz 61! 62! Pisenek a vére, ez az 63, Azaz! 64! Itt van az agyamban egy szám! 70! Itt érzem! Van még benne? Seggemre figyeljen! 67! Nem adtok ott fel! Küzd! Még 2! Harcolj! És büszkén mehetsz haza! 69! Segget hol van? 70! Ez az! 72! Ez az! Elveszem el benne most senket, csak szólok! 73! Nagyon nézem a senket! 74! Ez az! Hány határosan! De ne dobozzanak le a szavaim, csak csinálj! 75! Gyerünk! Van még? 76! Ez az! 77! Legyen Most gyerek! már büszkén